A sport a te életedben mindig nagyon fontos volt, hiszen azt mondhatom, hogy kitöltötte A-tól Z-ig az életedet, és a mai napig is azt gondolom, hogy a sport az egy mindennapi szükséglet, vagy mindennapi öröm számodra. Hogy gondolsz te a sportra a saját életed kapcsán? Nagyon fiatalon kezdtem, bár vannak olyan sportok, ahol még fiatalabban kezdik, hát általános iskolás korom óta sportolok. Engem a testnevelő tanárom választott ki annak idején, hogy gyere te ilyen kis vékony, mozgékony gyerek vagy, gyere hozzánk futni, tartott atlétikai edzés heti 2-szer az általános iskolában, és ott elvittek bennünket versenyre, de mi nem foglalkoztunk azzal, hogy most éppen egy mezei verseny, egy pályaverseny, vagy mi van. Az a lényeg, hogy nagyon jó társaság volt, jó hangulat, és mentünk, ahova vittek bennünket. És ez olyan jól sikerült, hogy akkor utána egyből középiskolába is sporttagozatos voltam, és a sikerélmények, a csapat az mindig tovább vitt, egész odáig, hogy hát tulajdonképpen 40 éves koromig ott voltam az élsportba. 3 edzőm is volt, később a férjem lett, tehát a leghosszabb időszakban a férjem volt az edző, én ugye rövidebb távval kezdtem, majd egészen a maratoni távig versenyeztem. A mai napig mozgunk, tehát minden nap megyünk futni, tehát nem lehet az élsport után sem abba hagyni, tehát ez az embernek a mozgása az élete részévé válik, és szükséges, tehát mozgatni kell az izületeket, minden nap menni kell. Mondhatnák azt a nézőink itt a Reuniva YouTube csatornáján, hogy hát könnyű a Földiné Juditnak, hiszen ő minden nap sportol, élsportoló volt, de hát mi van velünk, akik a sporttal hát valamiért nem foglalkoztunk, de most elértük ezt az áthajlókort, a nyugdíjas kort, és milyen jó lenne, ha mi nekünk is ilyen sport előzményünk lenne, hogy tudjunk minden nap mi is elmenni kocogni. Van nekik valami válaszod erre a kérdésre? Természetesen, bár mindig meg szoktam kapni, persze, mert te tudsz futni. De hát az is egy időszak, amikor az ember tud, már én se tudok, de azért tudja az ember, bizonyos dolgokat tud. Sosem késő elkezdeni, én azt mondom. Ha valaki csak nyugdíjas korában van, arra ideje, energiája, kedve, sokan vannak, személyes példáim vannak arra, hogy eljut oda, hogy romlik az egészségi állapota, gyógyszereket szed, és egyszerűen azt mondja, hogy vége, ő ezt nem, ő valamit tenni akar, és végre akkor megmozdul. Az a szerencsés, akinek már előtte is van valami kis mozgás az életébe, de mondom, sosem késő elkezdeni, gyaloglás, gyalogolni tudunk. Úszni, hát az már jár egy feltétele, hogy tudjunk úszni, vagy menjünk, legyen a közelünkben valami úszoda, de akár a szabadvizek. Kerékpár, legyen egy kerékpárunk, el tudunk menni kerékpározni, kirándulni a családdal, a gyerekekkel, később az unokákkal. Tehát muszáj az embernek mozgásba lenni, mert mindig kell, hogy legyenek célok, maga az egészségünk, mert úgy tudunk a családunknak is hasznos tagja lenni, ha figyelünk az egészségünkre. Judit, számos világversenyen képviselted Győrt, Magyarországot, tényleg bejártad a világot, a legnagyobb versenyeken voltál, és most a szenior sportjátékoknak vállaltad az, hogy egy kicsit az arca leszel. Miért vállaltad ezt? Hát szívesen vállaltam, bár egy kicsit viccesen mondtam, hogy nemrég még az Ovi olimpiára hívtak, most meg már a Nyugdíjas Szövetségből, de szívesen vállaltam, hát az idei évben 60 éves leszek, úgyhogy én is abban a korban vagyok már, ami a részvevőknek a kora. Tulajdonképpen édesanyáink, édesapáink ebbe a korban már régebben nyugdíjasok voltak, nekünk még ugye pár évünk van addig, de úgy érzem, hogy tudom biztatni azokat, akik akár most kezdik el, vagy szeretnének egy ilyen jó kis közösséghez tartozni, hogy szerencsére itt több olyan mozgalom, úgynevezett mozgalom is van, ami nagyon sok településen mozgatja meg az idősebbeket. Beszélek itt a gyaloglóklubokról, amit még Monspan Saci kezdeményezett, ez volt a szívevágya, hogy az egész országot lefedjék azok a gyaloglóklubok, ahol mozdulnak az emberek, tesznek egy kicsit az egészségükért, vagy beszélek itt az örömtáncról, ami szintén nagyon népszerű az idősebbek körében. Akkor találkozunk veled ezen az eseményen, ugye? Ha tudsz, akkor ott leszel rajta. Igen, én szeretném megnézni, meg szeretnék részt venni rajta.
akkor találkozzunk ott. Hát szeretettel invitálok mindenkit, egy nagyon szép helyszínen lesz, itt Győrben nagyon jó feltételek vannak ahhoz, hogy egy sikeres sportrendezvény legyen, és úgy gondolom, hogy mindenkinek ez egy örömére szolgál majd. Én látom azt, hogy micsoda jó kis közösségek alakulnak, ismerettségek, és egyáltalán megméretni magunkat, vagy csak kipróbálni olyan sportot, amit még eddig nem csináltunk.